Megaltam égi balesetben, de nem tudtam elengedni a feleségem, amíg nem volt biztonságban. Hazafele vezetem a munkából, amikor egeresek szofor frontálisan belem rohant. Azonnal meghaltam. Hirtelen otthon találtam magam, és hirtelen tudtam, hogy szellemmé váltam. Látom, ahogy a feleségem a kanapén ülve sír. Megpróbáltam megvigasztalni, de nem látott és nem hallott. Látom, ahogy átvészeli a gyász fázisait. Volt, hogy dühös volt, depressziós, majd végül elfogadta a helyzetet. Figyeltem, ahogy lassan tovább lép. Új munkát talált, új barátokat szerzett, és még randizni is elkezdett. Boldog voltam érte, ugyanakkor szomorú is. Vele akartam lenni, de tudtam, hogy nem tehetem. Egy nap bemutatta otthon az új barátját. Nem tetszett a fika. Durva és tiszteletlen volt. Megpróbáltam megijeszteni, de nem sikerült. Csak nevetett és barátságos szellemnek nevezett, dühös voltam. Figyeltem, ahogy lassan átveszi az irányítást az élete felett. Rávette, hogy hagyja ott a munkáját, és elszigetelte a barátaitól. Uralkodó és bántalmazó volt. Tudtam, hogy tennem kell valamit. Egy éjjel láttam, hogy megüti a feleségemet. Ekkor elpatant nálam valami. Az összes energiámat összeszedtem, hogy keresztül dobjam a szobán. Halálra rémült és elmenekült a házból, soha nem jött vissza. A feleségem biztonságban volt. Tudtam, hogy helyesen cselekedem. Láttam, ahogy lassan újjáépíti az életét. Új munkát talált, új barátokat szerzett, és végül talált valakit, aki igazán szerette. Boldog voltam. Tudtam, hogy végre nyugodtan távozhatok.